Ugye lehet fotózni, videózni? Itt a szabjája, ez a szabja sárító marikorosan. Itt az eredeti szabja maradvány. Keresztfasa nincs meg. Valószínűleg meg is rongálták, mert általában szokás volt a fegynak, hogy ugye a igen, 10. század. Ez a honfoglaláskori, tehát ez volt évedni a sírba. Meg ugye a túlvilág élet, amire szüksége van, meg általában ételmellékletekkel is ellátták a sírokat. Mert ez egyedül a csatveretnél nincs meg a szára, az eltől, azt valószínűleg megrongálták, úgy tették a sírba, és itt a vége. Nekem ebből ez lesz megcsinálva. Csináltuk valamit. És itt van a foglaláskori veretsor. Nekem nagyon tetszik. Ez tényleg arany? Arany, ezüst és aranyozó. Az ezüstveretek is aranyozó. Enyém bronzból van megcsinálva, de eredeti technikával a bíró Csaba öntötte ki, úgyhogy majd most csak még a veres van ide a családi vonatkozása, és azért ezt is elkészítette. Itt van például ez a női díszekát. Tehát ez így képzeld el, hogy ez így a vonalbult végig a sor. Nem úgy értsem. És ezek? Hát annak is számos is hasonlóak. Például itt van ez a hajfalok. Sajtgyarba került a gyűrűk. Ez befúszik a hajba egy őrszín. Itt van átjuk hajfalok. Nyírcsanak, bocsánat, nyírcsanak. De hasonlóan egy hasonló. Szabjája, hogyha venni akart, akkor ez teljesen megfelelő volt, tehát késsel játszom. Menjünk! Gyerektípusok vannak kiállítva. Ír. Meg a Hogy hívnak? ezt megismered, ez a kozak nyerek. Igen. Csak már kicsit ilyen magyarosítva vannak ezek a És hogy hívnak magyarul azt? nyerek. Nyereg. Nyerek. Miért látom, hogy hívják? Ír. Ír. Aha. Ír. Nyereg. De hasonló akkor. Aha. Ez olyan bőr. Már a szkíták is használtak ilyen fogszerű, de azok igazából nem is nyergek voltak a szkítáknál, nem ilyen... A kés a viselése eljemeltek, ez egy egyszerű öv, meret nélküli. Használták, amikor dolgoztak, vagy csizma az általában az egyes sor, vagy kerek volt. A kétféle, nem tudni pontosan is, és a nőknél volt egyedül díszítve a csizma. Ez kis? Kés. A Gyűrűs Tibor által készített kész, ez egy honfoglaláskori lelet alapján, vagy ott van kihúzva is. És itt van a hírefogos vadászeszközök. Jöttek ez rekonstrukciója. És meg itt a rekonstrukció. Tehát ez maradt meg gyakorlatilag a tegezből, bőrrel fették, meg ennyiben nincs rajta a bőrfedés, de gyakorlatilag tehát hogy a ütéstől csapást ugye a vas, hogy ne a bőr rongáló. Ez egy elég gazdag ízóföld, ez pontosan, ez még közelebb van a ízóföldi. Ezek íjászok voltak többségében, darabjaiban, a kis kövek, Ez minek? Azok szerintem divatolnak. Lehetőség.
valószínűsége inkább fát használtak, mert gyakorlatban sokszor volt, akik tartósan oldják, használják, hogy bizony, hogy a bőrt egy idő után átvágja ki és lehet. Ezt nagyon jól megcsinálták. Egyéb csontfedéses, itt ez egy csontfedés. Ez egy egyszerű verzió. Egy egyszerű bővvel, csap nélkül, beret nélkül. Tehát ilyen megoldások is. Он ще должен що вас. Általában, amikor leléptek, akkor volt egy ilyen fa sárpapucsnak nevezett, de a mongoloknál nagyon sokáig megmaradt, hogy abba léptek bele. Tehát nem ebben jártak a földön, csak ebben lovagoltak. Tehát egy ilyen sárcipőben, egy falcipőben léptek bele általában. A mongoloknál mi nagyon megmaradt. Hát a mongoloknál se ezeket a nagyon helyes órukat, ezek a díszcsizmákat. Beakad a kengyelbe, a ló úgy még húzza a lovast, nem voltak azok hülyék, tehát csak ugye azért ábrázolják úgy, mert általában a végei, vagy így volt eldolgozva vagykerekre, hogy egy gyereket is a talpan olyan hengeres, tehát a volt talpú csizmához volt kialakítva. A lábjukon bele tudjuk. Вон ще вас сюди матір. Трусна. Ott is látszik, hogy ugye a vagy farkas, vagy ugye, tehát belülbéléses. És egy alsó pontost is mondtak, ez általában más. És ezek mint Ebből is látszik, hogy az örök körforgás jelet, tehát ez nem Hitler találta ki, tehát 9. századi magyar harcoson ott volt, tehát ez egy valóság. Ez a, mit akartam mondani, ezt a karosi sírből, a karosi verettsor. Egyik harcos. Ő inkább ilyen ruszóval. A sejem is ugye mellén tartozza. Első vélésnek, ugye akkor hűvösebbek is voltak. Jóval a telek. Вон шугумбрич у нас. Mindenki elkezdett kétcseppesről esni, és mindenki bemenekül, semmi excelsior. Most kell visszaterjedni Magyarországra, és ezt a harcsabört mindenki ezt emlegeti, de nagyon sokan azt mondják, hogy inkább a Kecskemét tartósabb. A harcsabőr nagyon hamar elkezd leperegni például a tegezekről, úgyhogy nem valószínű, hogy ezt csak így vették, hogy harcsabőr, jó erős, de sokan feltételezik, hogy inkább kecske. Hát is használható, és jó feszíthető. Nagy valószínűség ez az éjjel. Kókiki féle. Nem volt tudni, hogy Mindig hiányzik belőle. szirtusos. Nem tudom, hogy itt van a barát. De vidéki vagyok, de nem emlékszem arra. Sappaj. Szirtusos. Hogy van a Levente barátom. Ő volt Kazakisztánban vadászni is. Ah.
табиғат пен бірге деген тақырыптағы көрме. Középkor. Királykorabeli reneszánsz sólyvász. Азия стилінде. Sólyvász, minden nemű ragasztó vadász, szóval egy gyűjtőt vannak nevezni. Menjünk be oda. Úgy képzeld, ez a bicskám, Aha. ez a... Gondolom, nyers csövű az nőteréhez is annyira összetettem. Hát csináltam. De van egy hely a magyar kultúrában, a világgyűlésen, érdemes megnézni. Ilyen múzeumban régen volt is Karuzsarok. Ez már 19. Csak bocsánat. Azt mondják, ez 19. század. Igen. Érdekes. A csendőrökkel. Távol követi a fazon, tehát tudod, hogy is van ember. Nekem is megtettem. Az a sárga, valamikor régen az én voltál, ugye meg hát te is a ötös helyen, nem? Az szerintem egy egyszerű izé volt, egyszeri előadás volt, gyakorlatilag a kazak cseppéről tartottak egy előadást. Mondom, azt nem is tudtam, hogy hol bemondták, Aha. azt nem mondták, hogy hol is már